tudod, hogy mi a különbség Mikulás bácsi és Napóleon közt? Semmi, mind a kettőnek szakálla van, kivéve Napóleonnak. és ezt arra értem, hogy hát mind a ketten fantasztikus zongoristák vagyunk, kivéve engem. Nem, hát ez szép és jó, persze ezt nem is neked kell kimondani, hanem nekem kell kimondani, de ez egy nagyon érdekes kapocs, de tényleg, tehát azért ez... Én meg csak egyet mondtam rád, mondom, hogy reinkarnációja vagy Cifrának, hát ez pont elég neked. Például van az a híres karttánc balkéz kíséret, és megmutatom, hogy lassan, nem biztos, hogy gyorsan menni fog, hihetetlenül egyszerű. Ez megy sokáig, csak hogy ezt háromszoros tempóban. 1000 dologról lehetne beszélni, engem azonban nagyon érdekelnek a te nagy találkozásaid. Tudom, hogy gyakorlatilag a 20. században felelhető összes nagy művésszel találkoztál, azonban van számomra egy nagyon-nagyon kedves valaki, akivel sajnos én nem találkozhattam, viszont hadd mondjam meg, hogy kire gondolsz. C betűvel kezdődik. C betűvel kezdődik, és Cifrával pontosan Cifra folytatódik. György. És tudod, hogy hol folytatódik, aztán valóban? Tehát milyen ember volt ő? Csak egy pár mondat, hol találkoztál vele először? Te fedezted fel tulajdonképpen. Igen. Te voltál az a bátor, első közt, vagy talán a legeslegelső bátor, aki a Zeneakadémián Cifra György nevét, mint egy művészt merted kimondani, és nem mint egy bárzongoristát. Így van. Sose hallottam róla, ki az a Cifra. Azt mondja, hát akkor menjünk el a Kedvesbe. Ott játszunk. Na, mondom, jó. Hát akkor elmentünk a Kedvesbe, barátomnak nem akartam. Ez a Váci utcában volt. A Váci való, utcában ugye? volt egy ilyen kis lokál, hát még akkor nem voltak striptease bárok, de az lett volna különben. Hát beléptünk a barátommal a Kedvesbe, és hallom, hogy valóban két fantasztikus zongorista játszik, valószínűleg négykezes, nem hiszem, hogy két zongora lett egy ilyen kis lokálba. De hát jön a tulajdonos, üdvözli a barátomat, mert a barátom az törzs vendég volt ott, és mondja, szervusz Illés, hogy most szeretném megkérdezni, hogy ki a másik zongorista, mert azt tudom, hogy Cifra György úr itt az egyik, de hogy ki a másik. Szóval nincs másik. Ne viccelj, hát én zongorista vagyok, én hallom, hát ezt csak két zongorista tudja lejátszani, amit én hallom. Hát az akkor menjen be. Beléptem ugye a helyiségbe, ahol szólt a zongora, és valóban egy ember ült a zongoránál, és ez volt Cifra György. Így ismertem meg. Ő eljött hozzám. Az nálad volt az a történet? Az volt az a bizonyos alkalom, eljött hozzám, Kreszgőz utca 14-be, hát este fele, ugye akkor szabad estéje volt, és 8 óra fele jött fel. Hát én kelléképpen felkészültem, vagyis vártam egy ekkora viskivel és egy ekkora vodkával, ami aztán utolsó cseppig mind a kettő kiürült az üveg, ugye reggelre, nem hajnalodott, 6-7 fele volt, és ő egyfolytában zongorázott. Na most, amikor ő zongorázott, akkor annak ellenére, hogy én szakmabeli lennék, ugye zongorista, hát tudnom kell, hogy mit csinál, mit játszik. De olyan gyorsan játszott, hogy az a rengeteg hang körös körül, hogy az mikből áll, azt egyszerűen nem lehetett követni. És aztán, amikor mondom, már a második üveg elfűlt, tehát a vodka is kiürült, és a whisky is kiürült, akkor már annyira becsípett, és már olyan fáradt is volt, hogy akkor elkezdtem úgy sejteni, hogy mit csinál. De olyan gyorsan játszott, még akkor is, hogy hihetetlen. És senki nem panaszkodott a házba, hogy egész éjjel hallották a zongoraszót. Tehát egyszerűen egy atombombát érzel ott a zongoránál. Mi volt az, ami csak ő rá volt jellemző? Hát az, ahogy improvizált. Korlátlan módon, tehát olyan minőségben, amit lehetetlen volt elképzelni, hogy ez ne egy hosszú,
tanulmánynak a vége legyen ez, amit én most hallok, a rengeteg gyakorlásnak, ott rögtönöz valaki így. Hát ez volt, ami leginkább legyűgözött, és egy olyan technika, ami tényleg, ami valóban azt mondom, hogy egy Gillesszel összehasonlítva is messze túl haladta azt. Hát senki nem maradhat a helyén, érted? Tehát egyszer fel kell ugrani, és üvöltve kell tapsolni, mert valami olyan hatása van, olyan elektromos hatással van az emberre. Nagyon érdekes, és ilyenkor szoktam mondani, hogy a véletlen az az Isten fedő neve. Ez nagyon tetszik nekem. Mert egyszerűen nem találkoztam Cifrával, de ugyanazzal az attitűddel és zenei elképzeléssel mégis itt van velem egy ember, és fogja a kezemet, és segít itt-ott, ahol, és azzal, hogy én ismerlek téged, és te ismerted Cifrát, és én ezt majd tovább fogom adni, ez egy olyan hihetetlen nagy globális lefedése annak a hihetetlen magas magyar zenekultúrának, amit Liszt Ferenc óta van, hogy azt hiszem, ez soha véget nem érő folyamat lesz. Tudom, hogy ez nem kérdés volt, de ezt már nagyon régóta el akartam neked mondani, úgyhogy azt hiszem, hogy ez egy fontos momentuma itt a 21. századi magyar zenekultúrának, hogy te vagy. Én nem játszhattam bele, mert pont az volt a poéna ezzel, hogy két zongorista ül a zongorán, és csak egy volt. Hát most ezt megcsináltad. Most csak egy volt. Hát köszönöm, hogy megosztottad velünk ezeket a dolgokat. Én köszönöm. Öröm volt.